Sziasztok srácok, én nevem Gamer és abban a videóban beszélni szeretnénk egy kicsit a YouTube-ról, utána leírhatjátok kommentbe, hogy mit szeretnétek tőlem videót. Hát jó, vagy anyukám nem engedi, hogy nem mutassam az arcomat, úgyhogy az enyém 200 IQ, mert figyeljetek, várjatok, itt van. Úgyhogy, ja. Ja. Köszönöm szépen most, amikor Gamezenővel most mondjuk, hogy az EPL csapat várja, amit felolvasom a nevet, Gamer Fan, szia, nagyon jó volt a vicaj, sokat fizetsz a videóra, no, mert a testvérem vágja, szia, vicaj vlog, nagyon jó lett, meg van egy új kedvenc vidisem, köszönöm szépen, jó, felvállalt az arcipéles, te vagy a kedvenc vidisem, már felvállaltam, mikor vállalom, már felvállaltam, lehet kérés, lehet, fannod vagyok, amúgy köszönöm szépen, légy ki felvállalni az arcit, ha nem, akkor leíratkozok, de nagyon jó vidis vagy, köszönöm szépen, és már felvállaltam, a videókat nem engedem el sose, sokat fizetsz, vágódnak, meg a kamerázódnak, nem. Úgyhogy Gamezone, légy ki, mondd meg, nem kell esélyenteni engem. Ez a videó is meg lesz vágva. Hát jó. Na, megjátszunk valamit. Várjatok. Na, én Granny. Szólok, hogy még csak ma töltöttem le, és már kb. Évekkel ezelőtt játszottam. Évekkel ezelőtt. Évekkel ezelőtt. Most megbolondultam, ne hagyjuk. Jó. Let's go. Még este is vidíztem, csak suttogtam, és nem haladt semmi, és na, én csak ennyit mondok inkább. What the fuck? Mi volt te? Jó, már indult, na várjatok srácok. Várjatok, mert egy kicsit vizes a kezem. Várjatok, mert nem látok semmit, ez a gond. Így. Jó, bocsánat. Akkor már kijöntem. Úgy, na várjatok srácok, mert itt nem kijöntem ezeket. Majd jövök, amikor már kijöntöttem. Akkor itt vagyok, na, még mindig ömör, és már túl sokat kell, akkor már várnom, nem baj, folytassuk. És tudom, hogy alig látszódik valami, én is alig látok, úgyhogy mentem egy itt, elnézést nem fog. De csuda vagy se! Bújjál már, ne te! Szocsitál! Meglátott a Granny? Jó, nagyon csuda volt. De bebújjak. Oh, bro! Egy kicsit megijedtem, most nem azért. Na, hagyjuk. Elekrobi úr megijedt volna. Na, amúgy ő is jó vidis.
Hájtok, srácok. Hajtok, srácok. Szerintem ilyen nincs, de bebagolt. Egy nekem bebagolt ma. Rátestem a falon. Tudom, hogy nem Stambergás, meg az most kéne lejönnie. Nem baj. Tudom, hogy nem Stambergás, meg ilyenek, de... Jó, nem belesem. Tudom, hogy nem Stambergás, hogy át lehet bagolni. Jó! Alig vettem és jól megértem, jaj! Jó, srácok, még kérhet. Úgyhogy innen is nagyon köszönöm szépen Lakinak, hogy annyira támogat és sorongéltem. Gamer fannak is köszönöm, hogy támogatsz és itt vagy velem, és fannom vagy, és még valaki van. Talán úgy hívják, hogy Marci, vagy nem az a nevet, akkor sorry, de talán úgy hívják, hogy Marci. Köszönöm szépen, hogy támogatsz, és lájkolod a videóimat, és fannom vagy. Hát oké. Aj, ne legyek már abból sötét helybe, ahova beástam magamat. Tovább. Azt jelenti, hogy már sötét hely lesz. Ja, és ez a videós meg lesz vágva. Na végre, nem ide kötöttem ki. Na, azt mondja, hogy megver ütni valaki, én már beszélni sem pofájuk. De még üt? Mondjátok meg, még üt? Mondjátok meg, még a kon? Jó, végbe vagyok, értem. Nem tudtam, sorry, something. Something, recsung. Jaj. Úgy tudom, mit jelent az, csak azt jelenti, hogy bocsánat, nem hallottam semmit, csak hülye vagyok, össze-vissza pofágyok. Na menj már fel, te! Menjél már! Akkor ottam kell. Menjél, akkor rások magamnak. Menjél fel, menjél már, megöllek. Menjél. Jaj. Nem is láttam, hogy vízbe vagyok. Menjél fel oda. Áj. Na srácok. Csőben hagyott a Minecraft is. Vagyis a Craft. Az jaj, pik azok te. Hogy van a izé. Csú, miért van ilyen magra fejük? Szia. Nem fél. Nem van. Aha, azt kell. Adjad ide a halat, he. Hogy nem ad ide, nagy bajok lesznek. Csak már utolértem. Van. Nem baj, az is jól lesz. Ott van halom. Nem baj. Nem baj, jól lesz itt. Vágok ilyen igét. Fát. Egyébként már nem tudom. Még megrafutoztam. Jó. És ami megvelőne a vízén, én is megölöm őt. Még pofáljuk én. Jó. Ez is rossz. Na jó, most srácok, igazából ennyi lett volna a videó, hogyha tetszett, dobjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Gamer voltam. Szevasztok!